Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit itt a csatornámon. Ebben a videóban végre sok-sok év után én is kipróbálom a gyakorló bőrt. Annak idején nem voltak ilyen lehetőségek, így én, amikor kezdtem a tetoválást, akkor élő embereken gyakoroltam. De most eljött az idő, és végre rászántam magam, hogy én is kipróbáljam. Na lássuk, mik a tapasztalatok. Először elkészítem az indigót, és akkor utána startolunk. El is készült a kis indigó, kérem szépen. Most pedig megpróbáljuk majd felhelyezni erre a csodára, amit 8000-szer áttöröltünk azokkal a szerekkel. Úgyhogy, na akkor ezt most evel a géllel szépen itten bekenjük. Így pedig a szokásos szuper stencél. Jó. Bekenjük és várunk egy 5 percet, egy kicsit hát ha elkezd húzni. Utána fogjuk rátenni. Szóval vártunk akkor egy néhány percet, egy ilyen 5-öt, és akkor most megpróbáljuk rátenni és imádkozunk, hogy jó legyen. Mert hogy csak egy lehetőségünk van utána, ha nem lesz jó, akkor vége mindennek. Félek. Hát, többé-kevésbé. Legalább egy kicsit érdekesebb lesz a játék, mert itt is el van maszatolódva, meg egyebek. De hál' Istennek a szem meg az ilyesmi nagyjából ott van. Úgyhogy ennyi. Kicsit meggyorsítjuk a száradás folyamatát egy ilyen ventilátor segítségével. Kérem szépen. A tetoválást ezzel a géppel fogom készíteni, amit már egy jó ideje tesztelek, és nagyon meg vagyok elégedve. Egyszerűen hihetetlen abba az árba, amennyibe ez kerül. De egyelőre nem árulok el többet. Nagyon jó ez a gép, van neki külön kontúrozó és külön satírozó üzemmódja is, és nagyon bevált. Kérem szépen, ha jól figyeltem a kedves tanulóimat, akkor nagyobbra kell venni egy kicsit a gépet, mint amúgy alapból, ilyen 6-os, 10-15-ös 15-ös magnummal kezdjük. Csinálok azért egy kis tesztüzét ide, hogy mégis mit mutat. Egy kis teszt árnyékot valahová. És akkor látjuk, hogy milyen lesz az árnyalat. Itt úgy vannak a festékek, a csoma fekete, 8, 4, 2. Nézzük a 8-as mit csinál. Életemben nem csináltam gyakorló bőrre. Aha. Hát, ahogy nézem, szinte sima feketével is lehet itt tetoválgatni. Nézzük a sima feketét. Mindenen 8-szor át kell menni.
Az igen, meg. És mikor lesz fekete szín? Az igen, már egy ember ebben meghalt volna. Igen. Na jó, kezdjük el. Nézzük, hogyha valami értelmet csinálunk ennek az egésznek. Közben tiszta vazelin lett a jóisten is. Nagyon jó, mert így most már csúszni is fogok ezzel. Jó esetben egy normál embernél ez már rég befogta volna, csak mondom. Az igen, egy lehetőségem volt a törlésre, és ennyi. És azon nyomban letörölte a vonalat. Az olyanoknak valakit szívből gyűlölsz életedbe, és adok jó belenyomni. Nem véletlen szitták ezt a bőrt a tetkós ismerőseim. Ez az ilyen halálfélelem, hogy nehogy letöröld az indigót, és biztos, hogy letörlődik, mert amilyes hozzáérek, már vége. Szóval ennyi színezésnél már egy normál ember bőrét, azt elküldted volna a kórházba. Ez brutálisan szar ez a gyakorlóból, csak mondom mindenkinek. Kérem szépen, eltelt egy néhány nap, és újra megpróbáljuk a gyakorló bőrös tetoválást, ugyanis az előző az rohadtul nem jött össze. Most megpróbáljuk egy másik fajta gyakorló bőrön. Hát az ilyen lett ez a színezés, ez kegyetlen szar. Úgyhogy most megpróbáljuk egy ilyen másik fajtán. Ez egy kicsit ilyen sprűdebb valami, ez még egy kicsit ilyen fényesebb, sejmesebb történet, tehát megnézem, hogy milyen. Aztán nem, akkor ezt végleg feladom. Na mindegy. Bitch, I'm really him. Don't believe me, come and see me. Got 3 wishes from my genie. Now I'm on your local TV. Y'all on tour, got bitches screaming. Say she wanna come and see me when I'm in a local city. I'm like, pause though. Please step aside so they can see me. And I walk up in this bitch like, yeah, I'm really him. Talking my shit like, bitch, I'm really him. On God. Walk in this bitch like, yeah, I'm really him. Talking my shit like, bitch, I'm really him. I'm the realest from my city. That's on money, that's on TV, that's on mamas. Nigga, don't believe me, come and see me. I've been dodging. Kérem szépen, az első véleményem ezekről a gyakorló bőrökről. Betiltani az összeset örökre. Kiűzni az országból, a világból. Minden gyártót betiltani örökre. Vége. Szóval az előbb már elkezdtem felvenni, hogy betiltani az összes ilyen mocskot, ezeket mindet sorba semmire való, az összes. Ez nem olyan, mint egy emberi bőr, nem is lesz soha olyan. Eddig így állok. Nem bírok egy normális árnyalatot csinálni, foltos, mint a rettenet. Ki vagyok.
kérem szépen, így állok akkor ezzel a tetoválással most jelenleg. Hát szörnyű, hogy nem tudom olyan minőségűre csinálni, mint amilyenre én ezt szeretném, de azért nem olyan rossz. Egész jól néz ki ahhoz képest, hogy szenvedek minden egyes árnyalattal, tehát... De mindegy, majd még átnézem friss szemmel, és még egy kicsit játszok vele. Akkor elkészültem ezzel a gyakorló bőrös dologgal, hát nem mondom őszintén, hogy nem lesz a barátom, mutatom, hogy milyen lett. Igazából gondolom, hogyha többet gyakoroltam volna már ilyen gumira, akkor jobban menne, de például ezen a részén próbáltam minél jobban, tehát beszínezem, mint állat. Tehát katasztrófa, tehát egy nagyobb felületet nem bírtam normálisan beszínezni. Akkor itt az árnyékolás résznél teljesen másképp működik, mint egy emberi bőr. Itt tőfeketével árnyékoltam, és szörnyű. Tehát jó, visszaadja a képet, akkor ahol kicsit jobban rányomtam a gépet, ott már visszacsinálhatatlan volt az egész, tehát ott az úgy is maradt. Nagyon el kell találni ennél a gyakorlóbőrös történetnél, hogy te mennyire nyomod rá, stb. Meg gondolom változó, hogy milyen gyakorlóbőrt használ az ember. Egy kín és szenvedés igazából az egész, tehát én apró részleteket kidolgozni normálisan. Mondjuk nem is egy egyszerű mintát választottam ugye elsőnek. De mindegy, én nem tudom mit mondjak hirtelen, biztos jó valamire, de igazából szerintem egy emberi bőrre sokkal egyszerűbb, sokkal könnyebb tetoválni, mint egy ilyen gumira. Ez nem tudom, hogy mire jó igazából, arra, hogy megpróbálod, hogy le tudod másolni ezt a képet oda. Hát 100%, hogy emberi bőrre ezt 1000-szer szebben meg tudtam volna csinálni. És sokkal hamarabb. Hát ez szerintem minimum egy 10 óra volt. És az emberre szerintem egy 4-5 óra alatt megcsináltam volna. Na hát mindegy, ilyen lett. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, kövessetek be, és iratkozzatok fel mindenképpen a csatornára, és nyomjatok egy lájkot, hogyha szeretnétek még tetkós tartalmakat. Ezen kívül lehet feltenni kérdéseket a komment szekcióba, úgyhogy következő videóig, sziasztok!